verjünk el a fával! Mit csináljak? Mit csináljak, bazd meg? Éppen ölik a családomat! Következő körében több kört csináltak, bazd meg szegények! De fut ez a cigány, mert nincsen családja, bazd meg! Na! Hogy egy kis se jön? Hát öcskös az emberünk! Mert az egy beszpelmelni az ability-t, érted? Ennyire kicsi, hogy mi? Jó, amúgy kis zöld, nem, ez piros lámpa van, miért mozogsz? Jó, persze. Sziasztok! Hello! Tartsd meg egyedül! Jó, akkor! Kinek? Piros lámpa! Holika. Kinek egy piros lámpa? Hello? Halló, itt vagy? Aha, jó. Gyere a tagcsatorna 3. Hát, na jó. Zöld lámpa, piros lámpa. Ez jó, ez tetszik. Aha. Na, míg a modon, az a kedvencem, hogy míg a modonától sem mozog, még ő sem mer. Jó, tudsz megint valamit ide felhúzni? Van egy nagyon-nagyon jó ötletem. 1 pont! Autoklikker! 1.18-as PvP van! Az autoklikkernek mi köze van, hogy honnan ütök? Bassz meg azt a kurva geci! Basszom el! Mi? Hát ez egy víz, bassz meg a tényleg! Ott lesz a zöld lámpa, ott az ott, és ott zöld lámpa van! Visszatolja, bassz meg! Hát ennek mi értelme, geci? Istenem! De hát azért rígyeltem a Pali csajt! Mi? Ne! Geci! Most őszintén bazd meg! Itt állt az ember! Én meg ott! Ott! Hát innen kéne megütni! És Palim onnan! Itt ütött meg! Hát mi a fasz? Nem bazd meg! Élek, geci! Szia! Élek, bazd meg! Hát szerinted, geci? Nem haltam meg? Leestem a voidba! A faszom tudja, hogy meghaltam, de tényleg, geci, bazd meg! Hát hogy haltam volna meg? Ez egy csodás szerver, geci! Igaz, hogy az XP szinten megmaradt, mert ez bazd meg egy hulladék a szerver, de meghaltam, igen! És meg, föltépést, azt most oda a fejre, fölviszel, kurva gyorsan, van 2 perced, oda menjek, figyelj, Amata, beszélj, Amata, egy jó karlamán, Amata, beszélj meg! Amata! Get baited! Faszfej! Tesó felvásárolni! Amata! Not even close! Not even Nem egy percre. Nagyon rossz vagy. Geci! Amata! Meg fog halni! Vissza! Kidobott spammér!